Dicsértessék! Üdvözlöm az itt egybegyűlteket! Ma a Cult of the Lamb fog következni, abból is egy előre haladottabb szekció. A 22. napon tartunk a kis szektámmal, a csonti kultival, és hát gyakorlatilag ez a játék jött, látott és győzött. Nagyon röviden kicsit bemutatnám a dolgokat. Igen, igen, a chat az élő, ez egy élő közvetítés, de visszanézhető lesz. Szóval, itt van a kis barikánk. Hurrá, hurrá, vele kell szektát alapítanunk. Mert ugyanis ebben a játékban a bárányok szektásodnak, és ez a szekta, hát egy kicsit cuki, kicsit sátánista, szóval ilyen totál elborult az egész játék, de nagyon-nagyon adja. Tehát egyszerre van benne egy ilyen szekta management, és egyszerre van benne egy ilyen roguelite, HD-szerű hack and slash. És nagyon király, tehát hogy tényleg nagyon király egyvelege ez a két műfajnak. A management része is nagyon jó, és a roguelite része is, és én abban bízom, már pedig erre minden garancia megvan, főleg, hogy most már készítők kvázi kiírták a játékba is, hogy jönnek még ingyenes update-ek hozzá, és hát ezt a játékot nagyon-nagyon sok ponton lehet majd így upgrade-elni, és így... Bocsánat, én közben teljesen berekedek. Szóval jóféle, és most mi így folytatjuk a kalandokat. Na, akkor röviden egy kis útmutató tárlat, hogy hogyan is néz ki nekünk ez a kis szekta. Itt középen van ez a bari szobrocska, ami így izzik a belé táplált hittől, amit itt kedves kis hódolóink táplálnak bele. Mi pedig idejövünk, és így rendszeresen lefejjük. És ez adja nekünk ki azt, hogy különféle épületeket nyithassunk meg, amivel így upgrade-elhetjük itt a szektánkat, illetve felépíthetjük. Itt a budi, amit látom, tele van fekáliával. Ez a budi azért jó, mert gyakorlatilag ez a játék semmi másról nem szól, csak a kakiról. Magyarán szólva itt össze-vissza maguk alá piszkítanak, meg elhányják magukat ezek a jó népek, mi pedig semmi mással nem kell foglalkozzunk, mint hogy így kitakarítsunk utánuk, mert különben nagyon rosszul kezdik el magukat érezni, megbetegszenek, meg minden bajuk lesz, és az nem jó. Tehát azt szeretnénk, hogy a szektánk az prosperáljon, és csak úgy fog prosperálni, hogyha itt sok-sok-sok-sok boldog, békés, nyuszi arcú szektás így jól érzi magát, úgyhogy ezt fogjuk mi most elkövetni. Na, ez itt egy ilyen kis kuckó, nemrég húztam fel. Gyakorlatilag itt ennek az a célja, hogy elküldjünk vele jótét lelkeket kalantúrára. És akkor itt most kiválasztunk egy emberkét, és azt mondjuk, hogy menjen el és hozzá nekünk husikát. Sok-sok husikát, amiből majd főzünk. Itt pár lámpácska, itt vannak a kis bogyócserjéink, és itt mellette egy ilyen kis farmolós épület, és akkor itt már dolgoznak is, tehát hogy ez úgy működik, mint minden rosszabb fajta szekta, tehát hogy így elszeparálódva a világtól egy kerek erdő közepén, megtermeljük a saját kis bogyóinkat, itt dolgoztatom a népet, itt alszanak, azt nem tudom, hogy bármi egy, azt tudom, hogy házasodni lehet velük, tehát hogy minden jó szekta ezért, így végigmegyek így a szektám tagjain akár, ha úgy tetszik. Sőt, itt van egy templom. Tehát túl azon, hogy itt a kis szobrommal áll, így lerúhatják nekem a hódulatukat, van egy templom. És a templomba 23. nap már is egy misével ízítjuk, egy reggeli misével. Tartunk egy reggeli misét, de ennek is aztán megvan a smaga szerepe, és a misével eltöltekeznek Szent Szellemmel, és nőni fog a lojalitásuk. Ó, megjött papóka is, akkor gyere szépen, első sor, úgy van. Hódolat nekem, úgy van, azaz. És hogyha kellő mennyiségű hódolatot kapunk, akkor fejleszthetjük egyéb képességeinket is. Aztán itt van lehetőségünk különféle doktrinákat is feloldani, amik meg majd a szektának így a mindennapi életét befolyásolják, vagy aktív, vagy passzív képességekkel, illetve különféle ruhákat is kiolthatunk azhoz képest, hogy miket találunk még így a kalandjaink során, amikor megyünk az erdőbe öldökölni. Aztán itt vannak különféle rituálék, tehát nem csak misézhetünk, rituálékat is csinálhatunk, mint például itt van ez a... 3 napig megállás nélkül dolgoznak, rituálé, de akár teletömhetjük a pocakjukat is egy hatalmas nagy fiesztával. Ha nagyon szeretnénk, akkor elvehetünk valakit feleségül, igen, ez az, amire utaltam, hogy végigmehetünk az egész szektán, mint jó szektás vezér, vagy feláldozhatunk valakit mindenféle bónuszok reményében. Ez pedig a megvilágosodás, ez mit csinál? Ja, hogy gyorsabban generáljuk így a
hitpontokat. Na lássuk, mi történik. Szépen felöltik a kis uniformist, úgy van. Nagyon beteg egyébként a játék, tehát hogy nem tudom, megvan-e az a South Park epizód, amikor ilyen kedves erdei lények vannak, és ilyen ultra cuki az egész, aztán végül egy ilyen sátánista szektát működtetnek az erdő közepén, és akkor ott ilyen nagyon durva dolgok történnek. Ugyanez a játék, tehát ultra cuki, de közben ilyen elborult, és hát nem véletlenül Devolver Digital filmjelzi a játékot, vagy hát adja ki. Tehát nekik vannak ilyen nagyon beteges játékaik. Aztán, ja, és majd elfelejtettem! Tehát itt most már feloldottam egy-két perket, például adót szedhetünk tőlük. Igen, igen, mint minden jó szektában itt is leszedjük, lesápoljuk, levámoljuk az emberkéket. Ó, jó, és ez pedig itt a hitpont. Na, lényegében ennyit kell csinálnunk a szektával, tehát hogy most nagyon-nagyon jól érzik magunkat, és majd gyorsabban növekszik itt nekünk majd itt a hitpont. Igen, és akkor ezt így lefejem szépen, és akkor majd újabb épületeket nyitunk meg. De erről kell csak gondoskodni, hogy higgyenek bennünk, ez a nagy ilyen karika itt a bal felső sarokban. Ne legyenek csúnya-csúnya kakik meg hányások szanaszét szóval, mert akkor megfertőződnek. Illetve, hogy teli legyen a pocak, és akkor már mindenki rendben is van. Köszöni szépen. Na jól van, akkor addig, amíg itt... Ja, és itt a bánya, hogy követ törnek nekünk, rendületlen, köszönöm szépen. Meg itt van egy ilyen favágó. Ott meg fát törnek nekünk. Valaki ide jöhetne leszedni ezt, de igazániból mindegy is, mert megyek még, megnézzük, hogy mit tudok nekik főzni, ennyi adni. Mert teli pocakkal sokkalta jobban megy minden. Kell ehhez 4 darab tök. Annyi pont van? Akkor ezt megfőztem nekik. Ez micsoda? Valami húsos akármicsoda, és 10%-os eséllyel kimerülnek tőle. Hát megfekszi a pocakot. De szerintem ezt megfőzöm, és akkor jól. De fel lehet itt még nekik szolgálni. Hú, hatalmas nagy húsos fiesta. Jó, azt azért még nem lövöm el. De van itt például egy kügli kaki. Igen, jól hallottátok, kügli kaki. És 50%-os eséllyel meg is betegszenek, elcsapják a hasukat, tehát megezik a kakit és kifossák úgy instant, vagy ilyen gombás húsos szutyadék, meg vannak még ilyen ocsmányságok, de mindegy, most azért megfőzöm nekik a kvázi még normális kaját, azzal lakjanak jól. Hurrá, ilyen kis nagyon-nagyon egyszerű mini játék. Ez az. Még több pont. Ó, szia! Akkor az egyes hívők szinteket lépnek. Minél inkább lojálisak hozzánk, annál több ilyen extra pontot generálnak. Ja, és meg is öregszenek szegények, úgyhogy neked valamit már segítsünk. Majd lehet, hogy téged be kéne áldozni egyébként. Ezt az öreget. Ó, ja, és elég pontunk van. Na, akkor itt kvázi ki is oldhatunk valamit. Olcsóbb rituálék, ez pedig micsoda? Shrine Flame, light the cleansing fire and harvest more devotion. Flame of the tabernacle, the cleansing fire will draw forth more devotion. Aha. Tehát, hogy ezzel meg tudom növelni, hogy több pontot szerezzek? Ez jónak hangzik. Akkor hajrá. Meg is csináljuk esetleg. Itt és most. Nézzük csak. Tudjuk, ja, hogy azt oda elérakja, és akkor így többet bír el. Aha. Az jól hangzik. Hát, szóval derülnek ki folyamatosan dolgok. Minden esetre, lássuk csak, mit tudok csinálni. A kakaháza. Az egyelőre most nem kell. Jó, a többit majd mindjárt kioldjuk. Tudok még csinálni. Egy áldozati oltár. Ezt megépítjük. Valahova. Hát ide. Közel. Valaki itt nagyon álmos, ahogy nézem. Akkor mennyi aludjá? Először szedek tőled egy kis pénzt. Érezd a törődést. Kicsit motivállak. Lehet ilyen egyéni, ilyen coachingot tartani nekik, és akkor sokkal gyorsabban fejlődnek. Sokkal lojálisabbak lesznek. Jó, mennyi aludjá? Aztán... Nem ismerjük egymást. Ó, de várjál csak! Jaj, valami akció vár minket a templomba, akkor már is megyek. Egy újabb doktrina? Igen, igen, újabb doktrina lesz. A stream bő 2 órát fog tartani, úgyhogy így készüljön mindenki 9-ig. És utána megnézhető, visszanézhető lesz. Na nézzük!
Az imádat és munka ágat már kimaxoltuk, így a kis szektánk perkei közül. Elkezdtem dolgozni a törvény és rend, illetve a megszálláson, a fenntarthatóság, illetve a túlvilág. Na most a túlvilág, mivel nem nagyon hallunk meg, inkább a fenntarthatóságon dolgozok egy kicsit. Food of the Predator, or Food of the Prey. Ragadozónak, vagy pedig a prédának akarok kedvezni. Cannibal trait. Jól hangzik, kannibál szekta. Occult members will gain a cannibal trait. Fate when eating meal made from follower. Tehát, hogyha olyan kaját etettünk velük, amit a néhai megboldogult klántársaiból, vagy szekta tagjaikból készítünk, akkor kapunk plusz bónusz hitpontokat. Viszont nem kapunk negatív pontokat, hogyha fűből készült kaját adunk nekik. Az jó, mert füvet viszonylag könnyen találunk. Igen, élő, úgyhogy ha valaki szeretne élőben valamilyen diskurzust folytatni velem, akkor itt a kiváló alkalom. Mindjárt megyünk dungeonbe, úgyhogy ne izguljatok. Na, nézzük a rituálét. Tudok már valakit feláldozni? Nem. Hát ezzel a csúnyasággal. És akkor újabb képességeket. Hát most áldozzuk fel szegény papókát. Hoppá, ebből már nincs visszakozás. Vagy igen? De! 100%-os áldást fogunk kapni, de még hogyha a papókat kibírná még egy-két napig, hogy felfejlesszük, akkor lenne az igazi. Jó, akkor ezt még elhalasztjuk. Mindenki menjen dologra. Én is megyek. Ez mi? Jó, itt most ég ez a valami, és ez nekünk jó. Hát várj, azt írja... Hát... elvileg akkor ezzel több ilyen pontot tudunk majd bezsákolni. És elkészült ez a cucc is. Szia, téged is inspirállak picit. Oké, okay. Na, hát akkor így néz ki szerény kis szektánk. Mi? Nem ették meg a kaján? A válogatós mindenséget. Itt alszanak a népek. Ó, valakinek az ágyikója el is használódott, ahogy nézem. Ezt majd lehet, hogy kicsit fel kéne okosítani, sátrakkázok tovább bírják. Feltűnően tovább bírják. Ó, és fogytán a fa. Na, az viszont nem jó hír. Az nem jó hír. Ó, el is fogyott a fakészítő telep. Mehetek-e? Ó, szia! Téged tudlak még motiválni a mai nap? Tudlak, és akkor te is szintet lépsz! Ne kérdezzétek, hogy milyen kreatúrák vannak itt. Itt minden van konkrétan. Az erdei szutyadékok egész skáláját vonultatja fel a játék szó szerint. A hangyákból hány fajta van? Hát halványra a gőzöm sincs, csak annyit tudok, hogy hányan lehet játszani a játékban normális keretek között. Na jó, nézzünk egy dungeont. Az is jó. Vagy várjunk, egy ilyen fakitermelő telepet azért még megpróbálok építetni. Nehogy már munkanélkül maradjak. Ó, 15 fa kell hozzá. Jó, akkor 15 fa kell hozzá. Illetve mennyi pénzünk van. Ja, itt lehet ilyen áldozati, ez egy ilyen áldozati ládika. Ha ebbe beledobsz valamit, akkor azért pénzt kapsz. De minél több minden, többször dobod be ugyanazt, annál kevesebb pénzt. Tehát, hogy elértéktel. Inflálódik, ez most úgyis egy ilyen népszerű szó manapság. Inflálódik az értéke. Oké, na, mint azt látjátok, több helyre is el tudunk már menni. Így az alap kis tábor. Igen, erdő közepén, szektás tábor, teljesen jó ez. Itt a kikötő. Na, és itt van ez a halember, ő a halász. Sky Pro! Üdvözöllek a tagok között, és nagyon szépen köszönöm. Jó, add ide ezt az utolsó darabkát. Abból a valamiből szuper
összeállt egy ilyen ékkő. El is fogadom. Itt a talizmán, és akkor újabb ruhákat tudok majd kioldani vele, ha hazamegyek. Remek! Jó. Itt van ez a steak, de egyelőre még nem jó semmire. Lehet, hogy majd egy később ilyen update után lesz innen majd csónakázási lehetőség. Innen is még begyűjtök néhány hitpontot. Jaj, ilyen kis sötét erdei szekták így mindenhol, a kikötőben vagy ahol akarod. Ó, itt is lehet még vásárolni dolgokat. Például megvehetem ezt a nagy fáklyát. Oké, megvettem, és akkor most már ezt is megcsinálhatjuk oda-haza. Szuper. Milyen fejet vág a Bori. Mondom, ja, és annyira jól néz ki a játék. Nagyon bírom. Na, szerintem menjünk egy ilyen mezei dungeont, az mindig jó. Hányan lehet játszani? Mert hány hangyával? Hát van a fekete hangya, van a köpködő hangya, van a levélvágó hangya, most ugye bejöttek a tűzhangyák. És talán még jönni fog egy ötödik. Na jó, akkor ez itt a Dungeon Run, most már így elég erősek a képességeim. Nincsen túl bonyolítva, tehát van egy ütésünk, meg van egy lövésünk, és a lövésünk az limitált, és vissza kell tölteni. Például itt most ilyen csápokat fogok tudni lőni. De ez annyira el lett találva ez a hangulat, hogy egyszerre ilyen ultra cukiság, másfelül meg ilyen Eldritch, Lovecrafti, sátánista rémségek. De tényleg, tehát Devolvernek vannak ilyen nagyon épületes játékai általában. Hogy így vegyítik a jó játékmenetet ilyen tényleg beteg dolgokkal. Szektások. Ráadásul újabb fegyvereket is lehet majd állokkolni, fejleszteni őket, hogy több képességet legyenek. Így tele van a játék lehetőségekkel. És mondom, most már így visszaigazolták hivatalosan is, hogy jönnek update-ek a játékhoz. És ez nem early access, nem. Ez a végleges játék, tehát ez nem az, hogy még fejlesztik, és ezen felül. Tehát, hogy én nagyon remélem, hogy valami olyan utat fog bejárni ez a játék is, mint a HD-s. Apropó egyébként a HD-s tekintik etalonnak. Készítők, szóval, hogyha az a cél, hogy a HD-t meglépjék, a HD szintjét, vagy legalábbis megközelítsék, akkor az egy nagyon jó előjel. Hello! Egy kis cuki kultisták. Gyűjtjük közben, egy kis füvet is vágok, az a biztos. Egy kis sapka van a fején a Barinak, és akkor abból lesz kvázi a fegyver, meg minden képesség, amikor használjuk. Jó, ezt az oltárt itt hagyom békén, mert itt egy életerőt kéne beáldoznom. Jó, van itt mindenféle erdei rémség. Ezek ilyen kis levélkukacok, vagy nem tudom, de így... így nem ismerem fel, hogy ezek milyen állatok lehetnének. Valamiket fölismerni. A másik pályatípus, a másik biomba. Ez egy ilyen gombás biom, ilyen gombás mocsaras biom. Vannak ilyen gomba szárából ilyen bemállott lények, vagy ilyen bele... Valahogy így elnyelte a lényeket a gomba, és akkor így a gomba szárából még így kitüremkednek. Na, milyen kártya ez? Plusz egy átmeneti szívecske. Jöhet. Tényleg, ezt el is felejtettem. Van már egy olyan perkem, hogyha otthon valamit kajálok. Ez nem tudjuk, mi lesz. Itt nem... Lehet, hogy kéne még egy követő, úgyhogy megyek a követő felé. Ha otthon valamit kajálok, akkor kapok egy átmeneti szívecskét. Na, hát szegénykét így megpróbálják beáldozni rituálisan. De jövök én, és megmentem őt a pusztulattól.
Au. Jó, most egyébként csak nagyon, nagyon bénázom. De ne, nem egy olyan hatalmas, nagy, nehéz játékról van szó. Oké, ezt én is így gondoltam. Szia, pici póni! Kimentettük őt a rémségek karmából. Van ott pár virág, azokat be szeretném gyűjteni. Na gyere! A szektánk vár téged szeretett, és nézd végig, örömteli fejjel bulik bele abba a démoni portálba, amit megnyitunk neki. Jó, mondjuk lehet, hogy még az is jobb, mint meghalni. Na, itt valami küzdős lesz. Még rossz helyre mentem. De sokat bírnak ezek a kukacok, pedig elméletben ez már egy erősített fegyver kéne, hogy legyen. Jó, mondjuk van egy ilyen mellékküldetésem, hogy virágokat kell vágni ebben az erdőben, úgyhogy nem is baj, hogyha egy kicsit tovább megyünk, mert legalább vághatok virágokat. Szia! Szegényeket legyakom itt a baltával. Au! Ó, husika! Ó, figyeljetek, ezek a super chat, meg a többi, ez abszolút önkéntes dolog, és egyáltalán nem elvárás. Ha valaki tud, szeretne, és telik rá, és az a pénz nem hiányzik se onnan, akkor köszönöm szépen, de egyébként ne érezzétek magatokat így kötelezve erre a dologra. Legyünk kicsit szerencsésebbek. Csörmester olvasott nekünk egy tarókártyát. Oké. Ó, benne maradtam az ugrásába. Ó, most nézem, vannak mindenféle lootjaink, azokat azért ki kéne osztanom a szekta tagjai között. Mi a? Meg ez a jó, hogyha így legyőzök valakit, akkor a csontjaikat is begyűjthetem. És a perverz, hogy ezek a csontok kellenek a különféle rituáléinkhoz. Tehát az ellenfeleink csontjaiból ünnepelünk odahaza. Csak hogy értsük. Vampír tör, vagy pedig Divine Guardian. Igazániból egyik se olyan jó, vagy nem tudom. Tehát, hogy ez így immunitás biztosít, ez meg életet töltene vissza, de na. Kipróbálhatjuk ezt végül is, de nem, a polipcsápok jobban tetszenek. Menjünk a bossra. Így belegondolok, hogy ilyenkor oda-haza még gyűlnek ezek a pontok. Oké. Okay. Egy kis bullet hell. Besötétedett, jó van. Meg vagyunk már virággal. Hő. Mi ez? Kis virágágyás. Hát a készítőknek az biztos, hogy volt fantáziája. Épületes. Jézus. Lehet, hogy mégis jobb lett volna az a pajzs. Ez mi?
Cleansing Fire és Necromantic Gauntlet. Hű, ez jó, csak kevesebbet sebez. Haha! Vannak itt jó fegyverek azért. Ó, extra szívecske, jöhet, jöhet! Jövendőmondó madár. Ú, összedölt egy ágyikó odahaza. Azért kapunk itt tájékoztatót, illetve valaki megint megöregedett. Nem baj, majd lesznek belőlük nagyon szép áldozatok. Zoltán, ó, nagyon szépen köszönöm, mester, a donációt. Hát vált a szupercsetet. Eztek. Hú, ó, egy fél szív, hát az is több, mint a semmi. Na nézzük, hogy ebből lemegye a boss. Hát majd megnyomom egy kicsit a bosson a skilleket. Hát ha... Ó, és itt a boss! Witness! Aha! Mit csinál ez? Jézusom! Atya úristen, mit folyik itt? Elméletileg ezzel a nekromanta kesztyűvel van rá szansz, hogy idézzek egy ilyen kis szellemet, ami megöli nekem a... vagy hát megtámadja nekem az ellenfeleket. De hogy nézem, ez is idézget. Nem már! Jesszus! Ott a szellem! Ó, már alig él szerencsétlen! Ó! Kis tüsi kukacokat kerüljük ki! Ó, az már savat köp! Jó, melyik a köpködős? Az a kis okádós. A másik meg így, ahogy ás, ilyen tüskék jönnek ki a földből. Jó, egyel kevesebb, annál jobb. De mi az, hogy nincsen elég varázserőm? Ja, és hogy ezek tovább fejlődnek. Oké, még a haverjuk is visszajött. Ez az. Na, és akkor ez nagyon szépen példázza, hogy az előbb látható rettenetből egy ilyen cuki-muki kis akármicsoda lesz. László! Tagság! 3 hónapja, mester! Nagyon szépen köszönöm neked is! Kis ajándék. 8 mag, vagy 35 ilyen akármicsoda. Hát, nem is tudom. 35 mag az mindig jó. Nézzük meg a kis ajándékot! Aha. Tehát fogunk tudni ilyet craftolni? Ó, és pénz! Meg Eye of the Witness. Ez mi? A szemtanú szeme. Oké, megyünk haza. Crusade onwards. Nagyobb ajándékok. Ó, jól van. GameStack, Laci, köszönöm szépen. Ez a Józsinak is.
Aha, és akkor visszatérhetek. De csak akkor kalandozzunk tovább, hogyha készek vagyunk otthagyni a szektánkat hosszabb időre. Hát én most nem, főleg úgy, hogy van kettő vénünk is. Hát velük feltétlenül foglalkozni szeretnék, de ez viszont nagyon király. Ez viszont nagyon király, így egyre nehezedő dolog lesz, és akkor így a végtelenség tudjuk, és abban vagyok kíváncsi, hogy akkor vajon a szektába is tudjuk ezt még fokozni, hogy még tovább bírjuk, és akkor mit tudom én, kicsit olyan ez, mint a Diablo-ba a... Ó, szia, hát te haza jöttél, jó barát! Hoztál húsikát? 21 nagy hús és 10 kicsi hús. Szeretlek, várja, el is fáradtál, várj egy picit, hogy motiváljalak egy pöttyet. Úgy van. És akkor szedek tőled még egy kis sápot. És azt mondjuk, hogy mennyi lesz szunyálni. Szia, téged is még motiválnálak egy picit. Lépjél szinteket. Szuper. Ez az, gyűlik. A szeretet, jönnek ide hozzám szeretni. Na, téged is még felfejlesztünk. Úgy van. Szintet lépett a papóka. Sőt, ezt a miniszobrot is lesápolnám. Köszönöm szépen. Ez itt micsoda? Jó, hogy még innen is kapunk alamizsnát! Hát ez remek! Várjunk csak... Ja, a budit is ürítsük ki. Hú, mennyi kakkanat. És éhesek, mint a veszett fene. Na jó, először megyünk a szektába. Megtartjuk itt a nagy misét. Gyertek, lelkeim! Ideje ismét összegyűlnünk. Jaj, bár behozhattam volna a két újoncot. Na, végre! Valami új. Na, mit tudunk csinálni? Curse of the Necromancer, vagy Zealous Weapons? Aha, vagy még több lövedék? Még több lövedék! Köszönöm! És közben ilyen birka bégetés a háttérben. Jó, ezt is beváltjuk. Először is, milyen rucit? Damage dealt increased after each kill, but resets when hit. Take double damage. Mi? Én kapok dupla sérülést? Az nem jó. Az nagyon nem jó. Négy tarókártyát húzhatok a legelején, de utána azokat többet már nem fogja nekem bedobni. Kék szíveket kapok, viszont akkor másfélszer annyi életem lesz. Ez pedig... ez meg ilyen átkokat. Az átkokat szórom jobban. Ez nekem tetszik, tehát hogyha összetudnék hozni egy ilyen jó kis átokszóros buildet, akkor ez tök jól működhet vele. Várjunk, és ki tudom cserélni, és most már a ruhát. Jó, megnézzünk egy ilyen buildet, de nézzünk egy újabb doktrinát. Igen, ahogy Robin írja, ez a játék betegebb, mint a Graveyard Keeper, nem kicsit. Tehát a Graveyard Keeperben ott igazándiból a temetkezési vállalkozás egy kicsit groteszkebb verziójával ismerkedhetünk. Itt viszont ez nettó egy nagyon durva ilyen okkult Eldritch szekta. Ritual of the Harvest at your temple that causes all seeds to be immediately ready for harvest. Ó, az jó! Perform ritual at your temple which for 2 days will make special fish more likely to appear while fishing. You will also catch double fish. Hát nekem ez jobban tetszik, az aratási rituálé.
ez az. Oké, és akkor ha már így itt együtt vagyunk, akkor nézzünk egy rituálét is. Áldozzunk be valakit? Ez miért nem töltődött még vissza? Az mondjuk lojalitást ad. Viszont ha feláldozzuk a papókát. Ó, ez jó, ez jó. Hát papó, rossz hírek. Életedet kell adnod. A szektádért. Gyorsan, itt nagyon jól lehet látni, hogy ki hogy áll egyébként lojalitásban. Minél magasabb a lojalitása, tehát minél jobban megvan telve ez a csík, annál több bónuszt kapunk. Kérdés az, hogy még hányas szintig lehet ezt elhúzni. A csacsi lovat azt lehetne még adjusztálni, a többiek még viszonylag kezdők. Négyes szint. Csak ő az ötös szintű, de nem érdekel, hát papóka már nem sokáig lesz velünk, úgyhogy használjuk ki a testét, amíg lehet. Na papó, te rád esett a választás. Élvezd, örülj, amíg megteheted. Hát jó, legalább mindenki boldog volt, beléltem a papót is. Elragadta egy ilyen interdimenzionális csáp. Zealous Weapons. És ez micsoda? Curse of the Necromancer. És ez mit adna? Új átkok. Hát igazándiból a fegyvereket, az sose baj, ha fejlesztem be, sokat csapdosok. Megnyit egy vadonatúj szint, de még papó lelkéből kapunk azért darabkákat. Úgy. És még papóból is konkrétan belénk szállt egy kicsike. Szent szellem. Jó, most meg kéne etetni a nyomorultakat, de előtte még megnézem, hogy a fekhelyeiket, meg egyéb dolgokat, azt mondja, a fát, a falelőhelyet, azt egy újat akkor üzembe helyezünk itt, ezt megépíted, akkor sátor upgrade, a nyomorult ágyakat akkor kicseréljük sátrakat, ja, szerintem ez lesz a jó megoldás. Micsoda? Elfogyott a fa? Jó, elfogyott a fa. Jó, ez azért elég sok mindent behatárol akkor így. Jó, ehhez meg csak kő kell, de kőből meg van ragyásig. Szia, veled ma már beszéltünk? Beszéltünk. Jó, akkor nézzük ki az, akit még nagyon motiválni kéne. Szarvaska. Motiváljuk szarvaskát. És hova lett a csacsi barát? Ott a csacsi barát. Jó, a budi az rendben van, ezt itt megépítik. És nekem meg lesz két új követőm a mai napra. Hagreno. Na, akkor változtassuk a formáját, ha már csatlakozott hozzánk. Legyen ő halfej? Vagy itt van még ez? A sötét erdőből. Ja de nem, ilyen jön legközelebb, úgyhogy őt hagyom. És itt még lesznek még egyéb ilyen dolgok. Jó, akkor legyen ő halfej. Ez teljesen jó, kiváltjuk a színét. Zöld halacska, legalább jó feltűnő lesz. És még adhatunk neki ilyen kis szekte. Ó, legyen hosszú orrú halacska? Nem, legyen ilyen kis kifestett halacska. Na és mik a perkjei? Nagyon elkötelezett. Szónoklat közben az a dissenter, az nem tudom mi, de ignorálja őket, illetve ha beteg lesz, akkor kapunk hitpontot tőle. Jól van. Üdv a szektában, jó barát! Menjél, építsé! Ó, és itt a másik is. Szia, indoktrináljuk! Igen, az újoncok. Megjöttek az újoncok.
Witness Agares. Jó, neki ez teljesen jó ez a forma, még a színnel is ki vagyok békülve. Csak azért, mert fekete vagyok. Na, hagyjuk. És mit tud ő? Hogyha feláldozunk valakit, akkor levon a hitpontból. Lassabban dolgozik, mert lusta disznó. Pfe. Oh. Imádj! Jól van, azért dolgozni kell itt ezekkel. Jó, a füstölőt azt beizzítottuk. Ez az itt az isteni inspiráció. Hú, vele mi történt? Konkrétan ég a szemük. Ez biztos jó dolog? Na, cicukát is akkor inspiráljuk picit. Ja, hogy elpártoló. Jó, szóval, hogy az elpártolásra immunisabb lesz. Aha. Jó, nézzük, miket tudunk itt még unlockolni. Dekoráció, van itt gyógysátor, meg takkerház. Ez itt micsoda? Gyóntató fülke. Meggyóntathatjuk a híveinket, és akkor növekszik a lojalitásuk, illetve propaganda hangszórók. Gyorsabban imádkoznak és dolgoznak. Na, ez jó cuccnak tűnik, amúgy. Vagy van itt egy gyógyító sátor is. Hát nem is tudom. Hát nekem jobban tetszik ez a misszionárius 2 házikó, mert akkor így sokkal több cuccot fognak tudni hazahozni. És megnyílt a következő szint. A 3-as szintű szekta. Szentély, és itt lesznek az igazi jó cuccok. Van egy olyan érzésem. Na, gyerünk! Ja, tudom már, miért ég a szemük. Hát ég itt a füstölő, és ettől eltöltekeznek szent szellemmel. Jó, értek mindent. Nekem meg több fa kéne. Remélem, ott zajlik a fakitermelés ezerrel. Helyes. Akkor el kéne mennünk az erdőbe fáért. Ez itt... Mi ez? Valami gyom? Igen, hallottatok már urunkról, Jézus Krisztusról. Igen, én is láttam azt a Family Guy epizódot. Nagyon kész. Ó, kapunk itt köveket, kősziklákat is. Viszont kellene nekik valami kaja. Na, nézzük, mit tudok adni. Deadly dish. Megehetik néhai kollégájukat, émi szarral és fűvel ízesítve. Ez csak egy ilyen húsos történet. És van 15% esély, hogy instant bekaksíznak követőink. Viszont 25%-os eséllyel értékes nyersanyagokat is eldobhatnak. Ne kérdezzétek miért. Tehát a bekakkantást még megértem, tehát annyira telezabálják magukat, hogy nem bírják tartani, inkontinensé válnak örömükben. De azt, hogy utána, bár lehet, hogy így fizetségnek szánják a dolgokat. Igen, és ott van! Kapunk fát! Na, jól van, egyetek! Pénzt és fát! Így van. Ó, ott volt egy instant kaksi. Az illető nem jutott el még a WC-ig se. Opp, azt a pókot azt így lopom. Éjszakai megjelennek ezek a pókok. Lehet egyet megeszek, és akkor több lesz az életerőm átmenetileg. Hát, enyhe kannibalizmus van csak. Nem vészes. Na,
kit küldjünk itt a nagy útra? 2-4, a szarvaskával kéne dolgozni még. Meg itt a Amudias, Valafer, Barbatos, Hagreno. Oh. Ja, de ez tök jó, mert hogy vagy sikerrel jár, vagy meghal kategória. Oké, menjünk el most a gombaföldére, ott is lesz valami izgalom. Sporgrotto. Kis gomba emberek. Oh, hello, hát te. Ritka dekorációk, gombás dekorációk. Ó, és ezek jó drágák is, ahogy nézem. Hát erre most nem telik. Na és itt mi a helyzet? Hello, hát te? Hú, és ahogy látom, egy gomba nő ki a fejéből? Jól van. Egy begombázott polip. Mindent megcsinál. Pénzért mindent megcsinál. Imád minket az oltárunknál. Teljesen alárendeli magát az akaratunknak. Csak hozzunk neki gombát. Ja, néha klikkel egy picit. Ja. Így bekap magáról egy gombát, és akkor utána vörös lesz a szeme. Adjunk neki gombát? Na és ez itt mi? Hé! Hey. Mit kaptunk? Én nem akartam fizetni. Ó, oda néz! Béka ember! Most már ilyet is toborozhatunk kedvünkre. Jó, ez bezárt. Ez mi? Tetovált gomba. Ez is valami dekor cucc. Jól van, úgy legyen. És ezt trükkösen ide a sátor mögé rejtették. Aha. A megvilágosodás csigája. Ez vajon jó lesz valamire? És ez, itt van ez a piros gomba. De jól látom, hogy ez így galócázik konkrétan? Jó, hát megkaptuk a küldit. Galócákat kell hozni a gomba embernek. Hello! Jó, akkor vissza itt a főadiszásra. Még nem tudom, itt még van egy ilyen portálszerűség. Valószínűleg majd oda is el tudunk menni. De most mindenképp kellene még farmolni fát. Minél többet. Jó. Szia, szarvaska! Beszédem van véled. Szarvacska. Halacskát is akkor kicsit motiváljuk, hogy ő is hamar fejlődjön. Igen, igazán, akivel foglalkozom, azzal nem lesz gond. Mert gyorsan, gyorsan fejlődnek a drágák. Csak kell, hogy a szekta vezér motiválja őket. Mit akarsz? Aratási rituálét. Hát jó, majd mindjárt. Cicuka, te? Ó, te mindjárt szintet lépsz a motivációtól. Úgy van. Kérem a szereteted. Meg ezt a követ is. És mi van akkor, ha már minden ilyen klános perket kifejlesztettem? Akkor mi történik? Téged is motivállak. Valaki megvénült már megint? Hát ezt nem hiszem el. Öregszenek ezek a szektások. Ja, de várjál, meghalhatnak vajon? Öregkorba? Vagy van itt ennek bármilyen jelentősége, hogy megöregedtek? Vagy csak nem dolgoznak, ha megöregedtek?
Na jó, először tartunk egy misét, az a biztos. Gyertek be szépen. Az a baj, hogy feláldozni se tudom őket minden nap. Sajnos nem tudok minden nap áldozatot bemutatni. Ez egy ilyen játék. Tehát mindegyik ilyen cooldownra kerül. Pár nap. Aratási rituálé. Jó, szerintem az még várhat. Mert először le akarom szedni akkor az összes termést. Sajnos ezt még nekem kell kézzel. Ilyen rossz sorunk van még. Tehát, hogy így hajlandóak konkrétan ültetni, locsolni, trágyázni, de leszedni azt nem. Tehát a leszedés az valamiért nem megy nekik. Ahhoz fejleszteni kell a kis aratóállomást. De ami késik, nem múlik. Jó, és a kis zöldike ott dolgozik már, bőszen. Lehet, hogy segítek is majd neki egy picit, hogy haladjunk. Tudnék gombát ültetni? Oké, ültetek gombát. Csak jó lesz már valamire. Sőt, csinálok még több ilyen... Aha. Ide. Ütessé! Az a baj, hogy a háznak a hatósugarában ültetget csak. A másik az a szélmalom hatósugara, hogy gyorsabban nőjenek. A harmadik meg az a madárijesztő hatósugara, hogy elijessze a kártevőket. Jó, be is kéne áldozni pár dolgot. Mondjuk egy ilyen homárhoz mit szóltok? Halacs. Hát ez nem ért túl sokat. Ez micsoda? Ez se ér sokat. A husi se. A nagy husi. Az meg picit többet ér. Mi ez? Kell káposzta. Polip. A polip az sokat ér. A polip jó sokat ér. Meg a tintahal. A többi az már nem ér annyit. Jóppá. Arany. Jó. Szuper. Tudok még. Milyen gyorsan megtette. Jó ég. Ez az! Jó, akkor mehet ez a rituálé. 3-as szintű szekta. Ez az, megnyíltak az új lehetőségek, és akkor... szebb lesz a szobrunk. Ez az. Na, ez már ki is néz valahogy. És hogy örülnek neki? És most már 90 pontot tudunk zsákolni naponta. Ó, és a templom is, nézzétek meg! Lett két szélső tornya is. És hogyha ma misézünk, akkor még több. Nagyon jó. Várjunk csak, az kell, hogy először legyen elültetve minden mag. Erről majd mindjárt gondoskodunk. Ja, a vénektől igazándiból csak lelkesedést gyűjthetünk. Ó, és még többen tudnak akkor így itt imádkozni. Hát ez... Ez világbajnok. Még aranytömböket is készíthetünk az aranyból. Na nézzük, kit küldjünk. Jó, szarvaskával beszédem van, hát ha tudom szarvaskát motiválni, nem, viszont levámolom két érmére.
Gomba. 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 Az a baj, leszedni csak én fogom tudni ezt. És most magam megcsinálok plusz munkát, jaj. Jó, mindegyikbe oda kakkantok egyet, úgy van. Jó, mind meg is van trágyázva. Na, akkor mehet az aratási rituálé. Na, nézzük az milyen lesz. Jó, vegyetek körbe, öltsétek magatokra az uniformist. Na. Mi a? Ez az. Szuper. Azt mondja. Ó, mikor tudunk legközelebb áldozni? Ezzel megetetjük. Ez mire jó? Ja, ezzel meg hitpontot töltünk vissza. Jó, az egyelőre nem kell, de... Tudunk esetleg? Tudunk még egy újabb... Ja nem, nem tudunk. Még nincs meg hozzá az a tablet. Jó, megvolt az aratási rituálé, és akkor neked a küldetés teljesítve... Csak gyere arrébb onnan a tömegből. Ne ott álljatok meg egymásra már a jó életbe, ez az. Siró. Ó, szuper lojális lett. Így van. Köszi. Az igen. Konkrétan... gyorsabban töltődik vissza, mint ahogy képes vagyok beszívni a hitet. Azért ez nem rossz. Oké. Okay. Ebből kell 10-et vinni akkor a gomba embernek. Akkor nagyon fog szeretni. Csak vajon mi lesz ez jó nekünk? Gyorsan még egy rituálét toljunk már. Gyertek híveim! Oké, kimaxoljuk ezt a fenntarthatóságot. Ha az agymosás rituálét celebráljuk, akkor kapunk 20 darab hitpontot. Ez pedig... Növekszik a munkasebesség és az elköteleződés generálása 10%-kal. De az agymosás rituálé után 50%-os eséllyel megbetegedhetnek. Ó! Oh. Hát nem tudom, mit csinál ez az agymosás rituálé. De szerintem jobb az, hogyha hitet generálunk vele, mint hogy 50%-os eséllyel betegséget, amit utána ki kell kúrálni. A drog rossz, értem. Igen. Jó, ez itt megvan. Ez is megvan. Ez is végig megvan most már. Jó. Ja, és ma már tartottunk egy misét. Hát akkor mehet mindenki a dolgára. Köszönjük szépen a részvételt, ennyi volt. Egy valakinek kéne valami ágyikót csinálni. De ott jönnek a papókák. Hú, de be vannak lassulva, az igen. Jó, itt mindjárt megtérnek.
Azt nézzük még meg, hogy tudok-e... Ja nem, mert fa. Több fa kellene. Kajával még jól állnak. Viszont mindenképp sátrazódni kéne, de lassan érkezik a pillanat, hogy küldök megint valakit túrára. Ezt cseréljük le szépen úgy. Azt mondja 42, és mi van, hogy 4-est küldök. Igazándiból 3 nap múlva jön vissza 40 valahány fával, és 89, 80%-os esély, 85%-os esély. Jó, először nézzünk egy ilyen laza reggeli misét, az a biztos. Az agymosás rituált a konkrétan betépnek? Ó, ugye csoportos begombázás akkor. Ó, ez viszont biztos meg lesz már. Jó, még menőbb fegyvereket akarok. Ennyi. Oké, páran szintet léptek, ha nézzük a rituálékat. Még mindig nem tudok valakit így... Ascent Follower... ...felemelni. Meg nem ártanának csontok is. Ja, hogy még ide is raknak? Ez új, ez nem volt eddig. De jó! Most már van donáció itt is. Hát ez zsír. Na, lássuk ki az, aki mindjárt szintet lép. Gyere csak, beszéljünk egy picit. Jó, eltöltekezett Szent Szellemmel. Beszéljünk a zöld halacskával. És ez a durva egyébként, hogy maga a játék, így ránézel, azt mondod, hogy cuki állatok, így táncikálnak, mosolyognak együtt, parádéznak, építesz nekik mindenfélét. Aztán közben meg egy ilyen iszonyat durva, ilyen sátáni szekta van mögötte, a játék mögött, tehát hogy jó hiszemű szülő leülteti a gyerekét, hogy játsszál cuki erdei állatok, meg minden, aztán közben meg ez van. Szóval, na, ez azért nem kicsiknek való. Na, a szarvaskát viszont motiváljuk. Hát, ha lesz ő még motiváltabb is. Meg piroskát is. Szerintem piroska is holnap szintet lép, így lojalitásban. Papó, hát te? Papót majd beáldozzuk maximum. Jó, szarvaskát szerintem elküldjük egy fa begyűjtő misszióra. Menjél szarvaska, jó lesz ez. Vidd el. Csacsika, neked mi bajod? Aha. Egy másik rituálét szeretne szarvaska, és akkor nagyon boldog, vagy miért csacsika lesz. Ja, megalapítjuk a NER szektát. Nemzeti Együttműködés szellemében. Az ott mi? Ilyeneket adtok be! Hát nagyon királyok vagytok. Tényleg.
Folyamat van mit csinálni. Ebben a tekintetben tényleg nagyon hasonlít a Graveyard Keeperre, mert ott is egy bizonyos szint után egyszerűen így nem tudsz unatkozni. Tehát mindig van mit csinálni. Mindig. ...15%-os eséllyel instant bekakkant a felhasználó. Ez micsoda? Hú, ez a kannibál. 75%-os eséllyel... ...beteg lesz. Ja, hát végül is, ha egymást etetjük meg velük... ...az jól is elsülhet. Igazándiból ezt a husikásat kéne erőltetni. Na jó, főzzünk. Jó étvágyat kívánok. Na, visszaviszem a gombákat a gombaembernek, megnézzük, hogy mi történik akkor. Gombák! Nézd, mit hoztam! Gomba! Ha hozunk neki még gombát, akkor megmutatja, hogyan lehet agymosni a híveinket. Na, mit kapunk? Ó, kapunk tőle még egy ilyen talizmán darabkát. Hát ez nagyon király. Jó, akkor most már ide is járhatunk talizmánért. Oké. Na jó, küldi. Jó, igazándiból arra vagyok kíváncsi, hogy mennyi hívő kell, hogy megnyissuk ezt. 9! Ó, már nyitom is! Ez az! Ez az! Mire nem képes a közösség összetartó ereje? Jaj, hát ez meg! Tehát konkrétan itt van ez a póklény, aki így árulja nekünk a kis áldozatait, és ha nem vásároljuk ki őket, akkor megeszi őket. Kis merő barátságból. Jó, nyissuk meg az utolsó kaput is. Jól van. Na nézzük. Mi vár itt minket? Ah. Zealous X. Path of the Righteous. Ez valami pusztulatot hagy maga után. Na ez itt mit ír? Shamura birodalmába hatolunk be. Shamura egy ilyen pókszerű akármicsoda. Ó! Ó, és pókhálót is kapunk. Nice! Jó, hát most elsősorban ugye varázsolni kell majd tudni. De most már tökig vagyok upgrade-elve varázslatokra, úgyhogy jó lesz. Jó lesz. Hú, mi van ott? Ez mi? Jézus!
Hú, ezek nem viccelnek. És itt vannak ezek a szobrok, tehát nem tudok csak úgy kimenni. És még hagy maga után egy bombát is, hát ez gyönyörű. Jó, gyenge vagyok, mint a harmat, és valamiért fogynak az élete. Mi a... Ó, mit tudnak ezek? De ezek után is kapjuk ám a hitpontokat. Nagyon jó. Fogytán a szívecském. Oh. Na nézzük, merre tovább. Itt egy kicsit még szétütök pár dolgot. Ki tudja, hogy mit találok benne. De miért nem töltődnek a szíveim vissza? Vagy miért csak kettő van, amikor annyi volt? Hű, és most nézem, szegény Bari. Hogy néz ki, szerencsétlen? Divine Inspiration Unlocked, ez az. Oh! Hogy ezek ellőnek idáig. Nem is néztem. Sok kő. Ó, közben itt megöregszenek otthon a híveim. Ó, de valahonnan szívecske is esik. Jó. Szükség lesz rá. Valahogy a méreg nem hat rájuk kellőképpen. Ó, még egy fél szívecske, oké. Jó, erre megyünk. Ó, és több varázserőt dobnak az ellenfelek. Jó, mert most pont olyan kardom van, amivel még dobálják ezt. Opa! Tehát, hogy így vissza fogom tölteni secpec alatt a varázslatokat. És még a szíveket is. Nagyon jó, nagyon jó, nagyon jó. És nézzétek, még ott a plafonról is így lógnak le így a tetemek. Bebábozódott tetemek. Ez az, pusztulj! Kaptam vissza szívet? Nem. Mindegy. Viszont ilyen kis áttetsző szíveket kaptam, az jó. Na, és véget ért. Jaj, és már megint elfelejtettem odaadni híveimnek az ajándokot. Na, ez itt tarókártya. A fa felé fogok elmenni.
Hello! Kétszer annyi HP-t kapok, ha gyógyulok. Jó, menjünk egy ilyen mérgezős buildre. Egy dolog van, ami furcsa nekem egy picit, hogy... Tehát, hogy úgy tök jók a képességek, tehát félre ne értsetek. Csak valahogy nem érzem azt, hogy úgy igazán erősödnék tőlük. Tehát nincs az, mint mondjuk a Hadesben, hogy így összekombózó pár nagyon király dolgot, és akkor úgy tényleg mondjuk mérgezéssel ölöd meg az ellenfeleket így nagyon gyorsan és hathatósan. Tehát nem érzem azt, tehát hogy így van, de úgy csak úgy apránként, így szép fokozatosan. Na, és még a bossig is elverekszem magam? Na, kíváncsi leszek, hogy itt miféle boss lesz. Hello! Itt van Shamura. Hello! Mit csináltál vele? Meg kellett öljük az egyik hívünket? Ajjaj! Hát ez mekkora szemétség! Konkrétan meg kellett töljük az egyik hívünket. Ez az! Na, kezd működni a méreg! Na hát, ha ezt még össze tudjuk egy új tarókártyával jól kombózni. Critical hit, na. Azt nem tudom, hogy a méreg üthet-e critical, de majd megnézzük most. Ez az, pusztulnak a pókok. Úgy. Na várj csak. Oda hogy megyünk? Mert minthogyha ott azt írná, hogy ott tudnánk lejjebb menni. Ja, hogy itt van egy lefele vezető szoba is. Aha. Hello, hát te ki vagy? Valaki, aki gyorsan meghal, ahogy nézem. Ezért sértetlenség. Hát ezek annyira nem jók. Mi? Miért nem tudok visszaszedni szívecskét? Nem á. Na és erre mi van?
Focalor! Mi a... Nem tudom, mi történik. Én mindesetre próbálok életben maradni. Jó, bemérgezem az egész pályát, az a biztos. Ott még van egy nagyobb pókica. Ez az a méregbe bele. Úgy a tuti. Ez az. Hű. Azért szegény bárányom majdnem ott maradt. Blueprint, small gift, blueprint, szökőkút, szép, mondjuk a dekorációnak sok értelme azért nincs. Tehát sokat nem tesz hozzá a dekoráció, de na. Még egy dologgal több, amit így letehettünk csodálatos szektánkba. Oké, okay, akkor itt tovább nem tudunk menni, de cserébe hazamegyek és megnézem, hogy mi újság odahaza. Hogyan szuperál kis szektánk? Sajnos elvesztettünk egy tagot, de cserébe bővültünk egy új pókos taggal. Ó, jó van. Jön itt az apanázsi. Na, ez itt. Ritual of cooldowns. Ez jöhet. Ez nagyon jó. Gyakrabban tudunk rituálékat tartani. Ja, és akkor ez helyezte el a templomba ott a persejt. Áha. És még maradt egy divine inspiráció. Ó, ez is kell. Farmer állomás, kettes szint. Most már le is szedik majd a gyomokat. Szuper. És kell még egy trágyasiló, csak begyűjtjük itt az inspirációt. 29. nap. Na neked mi bajod? Mi vagy morci? Légy morci, örömködj. Ja, ezért morcik, mert nagyon alacsony a... látom már. Ja, valószínűleg azért, mert én nyírtam ki az egyik tagunkat. Jó, akkor toborzom a pókasszonyságot. Focalor. Beteges és lusta? De jó. Jó, menjél fát vágni, az a biztos. Fából kell még. Ó, és neked még egy küldid is van. Akkor tartsunk egy misét gyorsan, illetve mielőtt ez megtörténne, én mindenképp szeretném felfejleszteni. Ez micsoda? Ja, a kettes szintű farmer állomást, úgy. Ezt gyorsan fejlesztjük is, segítek kalapálni.
Arra kíváncsi vagyok, hogyha valaki megöregszik, akkor meghal-e. Egy idő után. Ez az, és lehet szüretelni. Hú, és mitől ilyen pusztulatos a környék? Jó, a trágya begyűjtve, de valami itt még nem kóser. Igen, Shiro, ő nemrég öregedett. Jedi Fallen Order-t nem terveztem, én nem vagyok egy nagy Star Wars ember. Sorry. Még akkor se az úgy a tűrhetőbb játék kategóriába tartozik. Valamit még nem oké. Ez a gyommal lenne itt gondjuk? Nem. Valahol van valami fertő. De hol és mi? Ja. Ú. Szegény meghalt. Eltemethetjük a holtakat, de akkor az nagyon sok, de akkor nagyon sok hús kárba vérne. Ez kemény. Sok hús kárba veszne. Jó, akkor valahova ide a szélére. Megcsinálom a sírhelyet. Ja, akkor emiatt van fertő, mert hogy ott rothat valakinek a teteme. Akkor el is temetik? Ahogy illő. Ja nem, azt is nekem kell. Szuper! És milyen gondterhelten. Mérgesen. Na jó. Hát megyen ide az Luke-ba. Jó, remélem most már mindenki lenyugodott. Tartunk is egy misét. Torer emlékére. Jó, de akkor öregkorban is elhaláloznak ezek. Legalább már ennyit is tudunk. Jó, akkor kell egy ilyen. De kettő is van. Na nézzük, higgyetek a túlvilágban. Visszahozhatunk valakit a sírból. Na jó, hát ez jobban tetszik. Kis nekromágia. Nem ártott az senkinek. Úgy. Hogy örülnek neki? De ezt most nem használhatom egy napig. Jó, ez csökkenti. Ezt se használhatjuk. Még. Viszont ezzel... Valakit elveszek feleségül, vagy férjül. Amdúzias! Vénységedre!
elveszlek téged. Kicsit se érdek házasság. Vagy Barbatos? Na, gyorsan vénülnek ezek. Mondjuk a szektám átlag életkora is kezd eléggé meghaladott lenni. Elvesszük őt, nézzük, mi történik. Gyere! Oh. Fiatal bárányként elveszem ezt az öreget. Akárhány követőnket elvehetjük végtére, és ez a mi szektánk. Viszont akárhányszor újra nősülünk, akkor féltékenyek lesznek a... Oké. Okay. Mit tudunk még csinálni? Egy ilyen etetőset, de na most nincs szükség. Ó, és ez? Kettő szív. Fontonymester, nagyon szépen köszönöm a szuper csetet! Persenypénz. Köszönöm szépen. Valaki meghalt öreg korára. Ez nem jó hír. Ásadhatok még egy sírt. És hol pusztult meg a gyomorultja? Sokan elokkálták magukat ott a halál láttán. Az már nem zavarta őket, hogy így konkrétan felszántottam a testét. Rendben van, egy kis kakkanatot is begyűjtünk innen a WC-ből. Jó, azt ott megépítettük, úgyhogy most már ezt is így csinál. Mi a... Valaki mehetne itt farmerkedni, azaz... Az új pókcsaj ment. Jó, helyes. De... Ja, mert hogy nincsen bedobva mag! Ez a gondjuk. Várjál, veled is beszéljünk egy pillanatra. Kis unikorn is. Új isteni inspiráció. Nézzük, mivel inspirálódjunk. Csont dekoráció. Ez micsoda? Jó, ez annyira nem. Jó lehet. Ez micsoda? Óvó hely. Sose dől össz... Oh, jó, hát akkor ezt kell. Ezt kell kimaxolnunk most. És akkor így gyógyítják a nyavajákat, és utána ez a sose össze nem dőlő ház. Vannak itt jó dolgok azért. Jó, és akkor csináljunk egy ilyen rituálét. Jó, csinálok ilyen rituálét.
Gyerünk, a munka hősei lesztek. Most mint hogyha olyan kevesen lennénk. Mondjuk megint meghalt valaki. Dolgozz, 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 dolgozz. Jó, és most 3 napon át szünet nélkül fognak dolgozni. Jó, cserébe meg is etettek valakit, illetve még előtte... Hú, ez ilyen drága. Ja, 75. És előleg ez már fele. Na jó, először együnk. Szép nagy fiesta. Hatalmas nagy zabálás. Erre vajon telik? Nem, ehhez több csont kell, hogy feltámasszak valakit. Vajon hogy támasztom föl? Arról nem esett szó. Vagy a hulláját tudom feltámasztani? Annyi kérdés merül fel bennem a játék kapcsán. Jó, ehhez deszka kell. Ilyen toj-toj gödör se árthat. A misszionárius upgrade ez megvolt már vajon? Jó, mindjárt visszajön egy raklapfával, ha minden jól megy. Hoppá, aranyrúd! De jó fejek! Aranyrúddal leptek meg. Hát tényleg ezt akartam megnézni. Egy sátor upgrade itt a lerombolt helyére. És akkor ebből mennyi van? Ebből kell több. Meg még van a deszkából is. Oké, Pókica is lelkes. Helyes. Hol van Aneles? Mondta, hogy nem halt meg. Nem, ott van. Jó, gyorsan, miért még meg nem hal. Aj, nem, már megint megvénült egy. Több hívő kell. Igen, így előbb vagy utóbb rá leszünk kényszerülve erőteljesen arra, hogy így foglalkozzunk, vagy toborozzunk folyamatosan újoncokat. Na várjál, tudok neked adni valamit? Ja. Small gift. Gyorsabb lesz. Dupla adni tél. Jó, megkapod ezt a nyakláncot. Örülj! Hát te mit tudsz? Te is kapsz egy virágos nyakláncot. Úgy van. Unikorn is gyerekkel is beszédem van. Kicsit felpörgettem.
Na nézzük, mi van itt. Mennyi? 20? Az igen. Hát jó áron van ott a kalamári. Nem mondom. Na nézzük, mit tudunk ma. Jó mise. Ez az! Gyertek, küldjétek a szeretetet! Küldjétek az energiákat! Valaki ismételten eltöltekezett szent szellemmel, ahogy nézem. Oké, ez is maxos. Hát túlvilág! Milyen rituálét kapunk? Respect your elders! Minél több öregünk van, annál több hitünk lesz. Ez pedig... A jók hamar halnak. Júj! Tehát, hogyha feláldozunk, meggyilkolunk, vagy elnyelünk egy idős szektatagot, akkor kapunk még plusz 10 hitpontot, viszont 20-at vesztünk, hogyha természetes okokból hal meg. Az igen! Az igen! Hát végülis az időseket jobb feláldozni, mint életben tartani, ha úgy vesszük. Mert sokkal többet nem tehetnek hozzá a dologhoz. Jó, ez jó lesz. Kis kihívás, de én legalább megvannak a tuti áldozati bárányok. Csak tudjuk elég hamar áldozni őket. Hogy örülnek neki? Na nézzük, rituálé. Na, akkor kit ragadtassék el? A kis feleségünk, 53 év. Hát ő mindjárt szintet lép, igazándiból. Ő még messze van, 5-ös szintecske. Hát a feleségemet, ki mást? Ez az... Emelkedj föl! Aztán ott történik veled valami. Hú, viszont ez mind, ettől mindenki begerjed teljesen. Hát jó. On cooldown. Hát majd feltámasztjuk maximum a kristálygömbök segítségével. Mit tudok még tenni az ügy érdekében? Nagyon mást nem. Hát akkor mára ennyi. Hú, de örülnek neki. Na nézzük, sirumestert. Te is áldozzál nekem, úgy van. Ki az, aki még itt szintet lépett? Ah, oh, Otti! Csacsika! Csacsika! Pókica is, jól van. Még ő is szintet lépett, ez kemény. Á, és visszajött szarvaska is az expedícióról. 32 fát hozott, jó. Szarvaska, gyere egy kicsit motivállak, jó? Aztán utána menjél pihizzél le. Mert még beleöregszel nekem itt. Sőt, kapsz egy ilyen medált szarvaska, hogy még tovább élhess. Remélem örülsz. Jó, a fa probléma úgy tűnik megoldódott.
lássuk, mi mást kéne itt még csinálni. Egy jó kőbányát. És... ja, ehhez még kell matéria. Kettes szintű farmhoz is, az még jócskán elvitte készleteket, de ez az, még egy ilyet építettünk. Most úgyis non-stop dolgozó üzemmódban vannak. Az van ezekkel a bányákkal, hogy idő után elfogynak. Tehát újra kell építeni, de nagyjából a kétszeresét az áruknak visszatermelik. Úgyhogy megéri. Viszont csökkent a lélekszám picivel. Ennek nem örülünk. Ennek nagyon-nagyon nem örülünk. El kell mennem újabb hívekért. Most még valaki egy sátrat kapjon már itt. Az összeroskadt ágyikó helyére. Úgy. Valaki áldozott itt nekünk halacskát. Szia, hát te mit szeretnél? Szeretné, hogyha egy szaros tállal megetetnénk. Hát, ki vagyok én, hogy erre így nemet mondjak. Jó, meg ezt a húsos tálat is szeretik. Na, nézzük a mellékhatásokat, miután egy tál szart megeszik. De gyönyörű egyébként, tehát hogy így... ó, és milyen boldog oda néz. És tök lojális lett. Hát gyerekek, az én szektámban mindenkinek jut egy tál kaki. Ez biztos. Viszont tele vagyok pénzzel, úgyhogy lehet, hogy elmegyek itt a pókhoz, és kérek tőle egy újabb követőt. Hello! 60ért? Messze. Szabad vagy. Menjél Isten segedelmével a szektámba, úgy. Csöbörből vödörbe. Na, menjünk egy kicsit ide-vissza. Maelstrom. Hoppá! De várj, miért csak 2 HP-n van, haló? Hogy ez a HP-t is csökkenti, ez a köpönyeg? Úgy. Na, megpróbálok ezen végig szaladni. Hát ez is gyorsan megpusztult. Ó, és még ahogy nézem, le is stunnolja őket.
Hoppá, már csak egy életem van, ez viszont nem jó. Jó, visszakaptam egy picit. Hú, itt a tarot kártyás. Ez jó. Kezdek belejönni. Kaszaboly, Bari! Kis virágos kövecskés utacska. Megyünk a követők irányába. Ó, na ez az, amit mondtam, amikor a gomba testébe így beleolvadnak ott a szerencsétlenek. Hű, valaki elérte az öregkort. Jaj, mennyi feláldozandó ember. Ó, ő meg Bölényke. Na, Bölényke irány a klán. És a többiek? Azok ott megmaradnak a gombába, bár nekik már úgyis mindegy. Nem baj. Hát ez nem tudom mi, de megnézzük. Ennyi, hogy ezek csak így mérgeznek. Hát jó, kész csoda, hogy életben vagyok. Ja, hogy nem, lehet, hogy itt az a skill, hogy itt mindegyik ellenfél mérgezni tud. Ebben a... Tehát, hogy ez egy ilyen módosító igazándiból a pálya részen. Ne álljak benne sokáig a méregbe. Azt szeretem ezt a képességet. Azt hiszem rájöttem. És az is tökre tetszik, tehát hogy így beléd repülnek el a lootok. Beléd esik az sok szar. Na milyen kártya lesz? Plusz 2 szívecske jöhet. Ez. Ó, jöhet. Boss idő. Akiből, ha legyőzzük, szintén egy hívőt varázsolunk. Win-win.
a robbanó béka. Corruption. Necromantic Gauntlet. Ez jobb. Kaptunk egy még jobbat konkrétan. Kényeztet minket a játék. Hol van még valaki? Ja, ott. És egy újabb kártya. Kritikus sebzés. Nice. Hogy a másik irányban mi van. Ó, oh, hello! Nem vett meg. Ez a nekromanta cucc, ez jobban tetszik nekem. Én mindig is szerettem a nekromantákat, akik így idéznek. Eligosz így a videójátékokba. Jaj. Mi a? Ez az. Na bagyocska. Jössz velem a szektába. Mit kérjünk? Tök mag. Jó lesz az. Szép volt. Na, hát ez se volt egy elveszett rán. Most szépen hazatérünk. Megpihenünk. És akkor ezzel párhuzamosan szerintem elérkeztünk a stream végéhez is. Nagyon szépen köszönöm mindannyiótoknak, akik itt voltatok. Külön köszönet mindenkinek, aki valamilyen donációval, vagy feliratkozással, vagy bármilyen módon így segítettétek a csatornát, tényleg nagyon királyok vagytok. És hát ez volt a The Cult of the Lamb játék, hoppá, közben valaki kidobta a touchot a halott kollega láttán. Hát mit csináljuk? Husi lesz belőle, jó? És milyen vidáman. Oké, ott valaki kidobta a touchot közben. Ne izguljál, jó lesz a sziddel. Hogy megeszed. És még át is lényegülsz. Szeretett hullámokkal. Oké. Tehát a játék egyszerűen zseniális. Kicsiknek azért ne adjátok oda. Mert aztán járatok vele pszichológushoz. De amúgy tényleg, tehát minden van benne, ami jó. Roguelite, szekta management és hatalmas mennyiségű kreativitás. Én csak ajánlani tudom a kipróbálását mindenkinek. Feltéve, hogy bejön nektek ez a műfaj. Mára viszont búcsúzom. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Találkozunk legközelebb. Mostanság már egyre gyakrabban fogok streamelni ezen a csatornán is, úgyhogy érdemes azért így, főleg, hogyha szeretitek az ilyenfajta tartalmakat, hogy egy 2-3 órás stream az adott játékból, ami utána visszanézhető is lesz. Úgy ajánlom figyelmetekben nagy erőkkel. Lehet, hogy ez pazarlás volt, mindegy. És emellett jövök még a videókkal is. Úgyhogy mára ennyi, egy misével búcsúzom, találkozunk hamarosan. Addig is mindenkinek kellemes nyarat, még amennyi marad belőle. És jó játékot. Szerbusztok!